te így fogsz állni végig? Nem, én így néztem. Hostess. Nagyon jó. Na, az nagyon jó. Sziasztok, én Horváth András vagyok. Ezen a csodálatos tavaszi napon egy tavaszi Dacia-val, mert hogy Dacia Spring, ugye a Spring az tavasz jelent, és itt van velem a csodálatos Andi is. Sziasztok! Akit azért kértem meg, hogy segítsen bemutatni nekem a Dacia-t, mert hogy egy hasonlóan olcsó autója van. Tiéd volt a legolcsóbb autó? Eddig igen. Csináltunk rá a videót, nézzetek meg, beteszem infogomra. Eddig, mert hogy most ez a legolcsóbb elektromos autó. Nem is kicsivel, bizony. Igen, a tiéd az van 8 millió, 9 millió volt még újkorában, és ez pedig 6,5 millió forintos elektromos autó, állami támogatással 4 millió forint, az egyik legfontosabb elektromos autó idén. De tényleg. Abszolút. Nem csak Magyarországon, úgy globálisan, hiszen a Dacia lépte meg azt, hogy csinált egy baromi olcsó elektromos autót, ami szerintem egyébként egész jó lett. Vannak nem annyira jó dolgok, de vannak jó dolgok, ilyen például az eleje, ami nekem nagyon tetszik, tök komolyan. Nekem is tetszik egyébként az eleje, kicsit olyan Suzuki-s beütése van, nem tudom miért érzem ezt, de kicsit Suzuki-s, viszont ez az ív, ez nagyon jól néz ki szerintem, ez nagyon... Motorháztető kis domborulatai, nagyon szexi, egyetlen egy ablakmosó. De figyelj, elég szerintem. Spóroltak rajta egy, minek kettő, hogyha egy is megoldja, akkor elég egy is. Nincsen hűtőrács, és hogyha megkérik Anit, hogy kinyissa nekünk a töltőcsatlakozót, akkor transformerses. Figyeljetek. Mennyire királyul néz már ki, de komolyan. Nekem nagyon tetszik, itt van a töltőnyílás, ugye DC, illetve AC töltő. A DC az csak opcionális, de villámtöltő. Igen, 30 kW-tal tud úgy tölteni. Felkészült-e jól? Na. 30 kW-tal lehet tölteni villámon, egy óra alatt lehet feltölteni így, hogyha hosszú utakra is szeretnénk használni, de szerintem nem biztos, tudom. Hogy akarnád használni hosszú utakra? Igen, nekem 50 kW-tal tud tölteni villámmal, de szerintem évente, ha 2-3-szor szoktam tölteni, úgyhogy... Igen, tehát hogy nem biztos, hogy van értelme belekérni. Szerintem ez egy nagyon városi autó, annak tényleg szerintem nagyon jó, és az AC töltővel éjszaka simán fel tudjuk otthon igen, tölteni. Igen, 4 óra. 5 óra alatt egyébként 6,6 kW-tal lehet tölteni, simán föl lehet tölteni, de nem nulláról 100-ra töltjük, tehát igazából a napi 30 km melóba járást töltjük bele. Na, és akkor, hogyha tovább nézzük, akkor szerintem a ledes lámpák... Az nagyon menő benne. Szerintem nagyon szép. Itt van egy ledcsik, nem tudom, látszik-e, most eléggé süt a nap. Ott világít. Szerintem szuper szexi lett az első nappali lámpa. A lenti fényszóró, az meg egy teljesen normál, nekem az is bejön. Hát ez ilyen szokványos. Igen, teljesen rendben van. Aha. Ugye a hűtés az itt van, itt megy bele az egyébként léghűtéses akkumulátorba a levegő. Meg mutassuk meg az elejét, nyisd már ki, léci. Annyira jó, hogy van segítség, amikor egy rohangálni szoktuk, és le kell vágóképezni. És itt van Andi, és figyeljetek. Nem ezt. Ezt. Köszi. Ez az. Igen. Hát igen, itt azért szerintem még én is elférnék, ha én meghúborodnék. Egyébként beférném, de szerintem egy hatalmas zicsert hagyott ki a Dacia ezzel, mert hogyha tettek volna ide egy tároló rekeszt, 5% plusz adás. Mert hogy a kábeleket én itt szeretem tárolni, de én megoldottam. Tegnap elmentem Pécerre, hogy teszteljem az autót. Maradj csak ott, nagyon jól mutatsz. Hozzam a tuningot. Szóval az Attilától elhoztam egy ilyen Tesla cuccot, mert megmutatom neked is. Csak így mutatom, hogy Tesla Aftermarket Accessories, szuper menő. És hogy egy ilyet, hogyha betett volna a Dacia, vagy a tervezők, akkor így meg lenne oldva a kábelkérdés. Simán, de figyelj, ezt így beletelted. Igen, Attila ebből fog élni a Tesla tuningok mellett, Dacia tuning is. Szóval ez szerintem simán belefért volna. És szerintem ez tök fontos lenne, ez kár, hogy kihagyták belőle, de hát nyilván a spórolás az nagy úr. Jó, hát minden nem lehet ennyi pénzért nyilván. Jó, de ez például szerintem ez hasznos lett volna. Na, ezt visszateszem, és akkor te közben mesélj, hogy oldalról neked bejön. Hát nekem bejön oldalról, ugye ezt már mondtam az imént is. Most hazudsz mi? Nem hazudok. Szerintem bejön? Ez egy cuki mini crossover. Nem mondanám azt, hogy egy ilyen, nem tudom, formatervdíjas alkotás, de itt ez a csík szerintem tök jól néz ki. Oda van írva egy elektromos, hogyha valaki nem tudná. Nekem nem jön be oldalról, megmondom miért nem. Mert itt van ez a nagy bumszli feketeség, ez a nagy hely, ja, 14-es hely kicsi felnikkel, amik egyébként azt hinnéd, hogy könnyű fém felni, de nem. Nem az. Ez műanyag, dísztárcsa. Rá is van csavarozva, nem fogod elveszíteni. De egyébként én azt hittem, hogy ez alufelni, aztán nem lehet alufelni.
Ami még érdekes szerintem, hogy azért, magas, azért, hát igen, magas, és ettől egy kicsit ilyen bumbúrják az egész, hogy azt hinnéd, hogy ez nagyon magas, hogy 24 centi magas, uh-huh. de valójában csak 21, mert hogy itt igen, vannak ilyen merevítők, amik lelógnak, erre érdemes odafigyelni, hogy azt hinnéd, hogy magas, átmegyünk vele mindenen, de nem. De azért egy csomó mindenen szerintem átmegy, egy csomó mint minden az simán. Enyém fennakadnak. Én teszteltem, fekvőrendőrön, és simán átment, tehát nem volt ezzel probléma. Amit tudni kell, hogy ez egy carsharinges autó, tehát uh-huh. ez nem így fog kinézni a megvásárolható, ezt kifejezetten carsharingre csinálták. A megvásárolható az itt is le lesz fényezve, színre fújt kilincsekkel, illetve a hátsó lámpa is más lesz, meg ez is tud narancssárga lenni, egyébként szerintem ez a legmenőbb része. Az tök jól néz ki, illetve ez egy csomó helyen ugye visszaköszön belül így van. Is. Hátulról szerintem teljesen rendben van. Nekem nem tetszik hátulról. Na, nekem meg például hátulról szerintem tök jó. Jó, dizájnról nem vitatkozom. Hát ízléséges pofonok. Így van. Na, és akkor tudod, mi következik. Hogy bemásztak a csomagtartóba? Bemutatjuk a csomagtartót, így van. Ami 300 literes, igen. és amit még nem mondtunk el, hogy 3737 mm hosszú az autó. Igen, 10 centivel hosszabb, mint a Fiat 500R. Így van, viszont annál sokkal tágasabb. Tehát 10 centi nagyon sokat számít, igaz? Hát igen, az... Na kipakolom, egyébként négy kézipodgyász elférne bennem, csak mutatom, de kiszedem, hogy be tudjon mászni, Andi. Van egy kis csomagtartó fétised, nem? Nem, de hogy is. Te szeretsz csomagtartóba bemászni. Úgy bemászni, hogy ilyen diszkréten. Igen, ez viszonylag tágas csomagtartó. Simán beférsz. Igen. Minibe nem fértél be így. Azt is kipróbáltuk. Le tudom csukni? Úgy, hogy benne vagy. Na szia, jó ét! Simán. Egyébként, ha megnézitek, na. így nyílik, hogy megnyomjuk ezt a gombot, és ide be kell nyúlni alulra, tehát nincs rajta egy nyitó. Ezt csak megmutattam a nyitóját, hogy ez nincsen egy külön nyitó, de egyébként nekem ez nem probléma. Na gyere ki, mert még valamit meg szeretnék mutatni. Jó, csak ezt ne vegyük ki, hogy nem kell, köszönöm. Eltakarlak, gyere, diszkréten, gyere. Nézd csak, itt vannak ilyen szerszámok, de itt van még pótkerék is van hozzá. Na nézzük meg belülről szerintem. Hát belül olcsó. Jó, de ez egy olcsó autó nyilván. Minden elég olcsó anyag rajta, mert hogy muszáj volt így megcsináljuk. Nekem az egyetlen szívfájdalom az a kormánynak a műanyagsága. Én ezt annyira nem szeretem, bár a taxinál elmondtam, ott is műanyagból van, hogy ez sosem kopik el. Meg ez nem a kopogós műanyag, ami picit benyomható, tehát annyira nem vészes, mint amennyire egy ránézésre gondolná az ember. Hát mindenhol máshol az ilyen kopogós. Hát a legolcsóbb, persze. Viszont ezek pedig tökre feldobják. Meg ez a kék, nézd itt végig. Igen. Van egy kicsi zongoralak, nyilván ez kellett bele, de hogy ezek dobják föl végül is össz-vissza a belteret, illetve van itt egy kis Zoe-ról megmaradt cucc, meg csak neked van. Hát te ne nézeges magadnak. Így van, nézeges a középsőbe. Na akkor nézzük, hogy mennyire praktikus, mert az oké, hogy olcsó, de neked mindig az a fontos, hogy mit hova lehet pakolni. Persze, én ugye rengeteg mindent elpakolok, itt van például, nézd meg, egy elég nagy neszeszer, meg ilyen törlőket. Ezt vedd ki mekkora? Azért az méret. Ez. Figyeljetek, tehát így. Ebbe igen. Majdnem beférnél abból. De tényleg, mekkora már? Félig, igen. De ez például nagyon praktikus. Akkor itt van ugye még ez a tároló. Hát ez a telefontartó, ugye? Tehát, hogy itt a telefonom, és ide berakod, hát nincs semmi gumi bennem. De én megoldottam, mert tegnap elmentem az IKEA-ba, ugye tesztelni kellett az autót a városba, meg elmentem PCR-re, a tuning cuccakért, ugye teszteltem 100-as tempóval, 130-as tempóval, és megoldottam a kérdést, mert hogy vettem az IKEA-ban egy ilyen telefontartót bambuszból, ami egyébként tök ökó, amiben így bele tudod állítani a telefonod, és ezt ide betesszük, figyelj, ez még egy tuning, amitől így mennyivel jobb? De tényleg, tehát hogy csak egy ilyentől? Persze, ezerszer jobb. Amit én még tuningolnék rajta, és nekem hiányzik, az a pohártartó. Az itt van az ajtóban. De, tehát oda nem nyúlkálsz le vezetés miért? Közben. Én simán, itt a kulacsom. Ennyi. Nem, tehát hiányzik. Ide kérem. Igen, hoztam neked egy pohártartót, de az nincs itt. Nincs nem. Itt. Mert hogy a kézifék miatt rendes kézifék van, mert lehet vele fordulni, amit most nem próbálunk ki, nem huligánkodunk. Van manuális hát klíma. Alap. Nekem nagyon tetszik amúgy a kijelzője, a sokkal szebb, mint ezek mondjuk az enyémben van. Ezek a gombok azért mennyire old school-ok. Tehát ez olyan
Dacia-s. Egy retro. Egy kicsit. Meg egy a kulcs tekerül. Is, nem, hogy így kulcssal kell indítani. Jó, az enyém is olyan, és tudom, hogy mindig megröpönyödsz rajta. Ez egy 10 éves autó. 7. 7, jó. De hát, hogy be kell tenni a kulcsot, rendes kulcs van hozzá, és így el kell fordítani. Elforgatni, mint az állatok, úristen. 2021-ben ne kelljen. Tehát start-stop gomb se kell. Érzékel nekem a kulcsot, beülök, és így lehet tenni D-be. Egyébként nekem ez a váltó sem annyira jön be. Kellett egy idő, míg megszokjam, mert én mindig a pirosat akartam forgatni a D-hez. Most már megszoktam. Most szerintem erbe. Tök jó. Aha. Tudod, mi jó? A kijelző. Hát ezt mondtam, az nagyon menő. Várjál. Ezt nem hiszed el. Ezt figyelj. Az, ami nagyon rossz, hogy itt van az USB. Fönt. És ezért nem lehet használni a kis telefontartó tuningomon. Figyelj. CarPlay. Egyből. Egy gombnyomás volt összepárosítva, egyetlen, de egy gombot kellett menni. Rádugtam, soha nem volt még ilyen egy autóban se, rádugtam a telefon, ok, ment a CarPlay. Ennek így kéne működnie, nagyon jó. Elképesztő, tehát van benne CarPlay, oké, hogy csak vezetékes, de van benne CarPlay, amivel ugye minden van, de ha nincsen mondjuk CarPlay-es telefonod, vagy Android autó is van nyilván, az se gond. Mert hogy ennyire gyors navigációt még nem láttam autóban. Figyelj. Azt mondja, hogy rút, adjunk hozzá. Egyből cím, Csobánka, tik, Csob, ott van. Oké. És már megy. Ott van. Villám gyors, igen. Hogy nagyon gyors. És minden ilyen gyors rajta, tehát bármit megnyomsz, ott van egyből. Tök jó. Hát mondjuk ez a grafikával, ami kb. Egy Lego kockával egyenértékű grafika, tehát nincs grafikája. De jól néz ki, de gyors, nekem tetszik, és működik. És gyors. Szerintem egyébként belül nekem ezt tetszett a legjobban, illetve a kormány mögötti műszerfal tök jól áttekinthető. Szerintem árérték arányban ez baromi jó. Na nézzük meg hátul. Na hát akkor beülök magam mögé, akkor egész jól elférek, azt nem mondom, hogy táncolni lehetne, mert nem. Kicsit benyomódik. Hát igen, pont hozzátérnem, de ez így van kitalálva egyébként, hogy benyomódjon, de hogyha egy 180-as ember vezeti elől, a mögé nem fér be egy 180-as, igen. Te simán elférne itt, meg a gyerek az elfér. Az tettünk be gyerekülést is, látjátok? Simán. Két izofix van benne, úgyhogy ez tök jó két gyereknek. Igen, meg ami szerintem még problémás lehet, hogy a hátsó ablakot csak hátulról lehet leengedni. Igen, tehát az gyereknél eléggé szívás. Viszont motoros. Nemrég találkoztam PAP-tívvel, Dacia Duster tesztelt, nemrég volt is róla cikke a Totálkáron, és abban nem volt motoros ablak hátul. Nem mondod, kurvis volt. Igen, meg a visszapillantó is ilyen kis csöccsel lehet állítgatni. Ezen motoros, csak mondom. Hátsó ablak is, első ablak is, visszapillantók is. Meg hát ugye, amiről még nem beszélünk, az, hogy vegán bőr, műbőr. És majd a végleges nem teljesen ilyen színösszeállítás lesz, ilyen szövet is lesz benne, ez a carsharinges autó. Szerintem teljesen korrekt, van ilyen oldaltámasz is az első üléseknél. Egész jó ülni, komolyan. Kicsit kemények az ülések, az első ülések is, de egyébként egész jó. Nem olyan vészes, mint amire így az ember gondolna. Korrekt. Gyorsulgatni nem ezzel az autóval fogunk, most egy padlógáz nyomok, 60-70, viszont a 70-re nulláról 7 másodperc alatt elérünk, 45 lóerőnk van és 125 Nm-ünk, ami nem sok, tehát biztos, hogy nem ezzel az autóval fogunk kúpolni a Váci úton, hiába elektromos autóról van szó, viszont a városi forgalomban ez tökéletesen elegendő. Oké, a 119 másodperc alatt éri el, tudom, úristen, ez milyen lassú, de ez nem 0-100-ra van csinálva, lehet vele egyébként 100-zal menni autóton, sőt, 130-al is mentem vele, óra szerint, az GPS szerint 125 volt, de ne szaladjunk ennyire előre, az ülés pozíció az elég magas, tehát viszonylag magasan ülünk, nem olyan magasan, mint egy SUV-ben, mini crossovernek mondanám, tehát magasabb, mint egy átlagos autó. Nem látunk el az autók felett, de nem rossz, tehát egész jó az ülés pozíció, ezt a legtöbben szerintem szeretni fogják. Maga az ülés az olyan közepes, tehát se nem mondanám kényelmesnek, de kényelmetlennek se, olyan rendben van, oké. Aztán a kormány az nem állítható, viszont az ülés pozíció maga az nekem teljesen megfelel, talán egy picit kijebb húznám a kormány, de teljesen rendben van, nem versenyautó, nem kell halál pontosan mindennek tökéletesen stimmelnie. Zaj, az van. Tehát szerintem halljátok a mikrofonba is, hogyha kicsit gyorsabban megyünk, éppen most 60-nal megyek,
van kerékzaj. Főleg előről hallom a kerékzajt, 100 fölött jön meg úgy igazán a szélzaj, de nem érdekes, mert városi autónál ugye nem megyünk gyorsan, tehát szélzaj az gyakorlatilag nulla, kerékzaj az van. Nyilván azért, mert hogy spóroltak a zajszigetelésen, 950 kg ez az autó. 950. Viszonyításképpen egy Mini, vagy egy Fiat, vagy mondjuk egy Honda E, ilyen kis autó, azok ilyen 1500-1600 kilós autó, ez meg 950. Azért az nem rossz, és akkor mondom, hogy miért nem olyan nagy probléma ez a 45 lóerő. Azért nem probléma ez a kevés lóerő, meg a, egyébként a nyomaték az nem rossz, tehát a 125 Nm, hogy tudunk gyorsulni, most odalépek nekik, hogy gyorsul, nem versenyautó, de nem fogunk vele senkit feltartani, simán tartjuk majd a forgalommal a tempót. Tegnap elég sokat mentem vele, kimentem vele Pécerre, mentem vele az N0-áson, mentem vele 100-zal, 95-ös tempóval, 126 GPS szerint max végsebességgel, azt is teljesen jól bírta. Szóval a kicsi lóerő, az megmondom, miért jó. Mert most 7 kilowattot fogyaszt az autó. Tehát 50-es tempónál 5-6-7 kilowattal lehet közlekedni vele. 295 km a VLTP hatótáv simán hozható városban, simán. Sőt, 330-at számoltam tegnap a városi közlekedéssel, és megnéztem, hogy mondjuk autóúton mennyi lenne 95-ös tempónál, ott ilyen 11,5 volt a fogyasztásom, azzal olyan 220-250 km jön neki, nagyon könnyű kiszámolni egyébként, 33 kWh bruttó kapacitású akkumulátor van ebben a kis Dacia-ban, nettó 26,8-at tudunk belőle kihasználni, és a fogyasztást ugye elosztjuk ezzel, akkor megkapjuk a hatótávot. Direkt nem töltöttem fel az autót, most vagyok 47%-on, és 119 km-t tettem meg vele tegnap. Tehát durván 50%-kal 119 km-t tettem meg, és ebben kisebb rész volt város, sokkal nagyobb rész volt az M0-áson 95-ös csapatás, úgymond. Ugyanannyival mentem, mint mindenki más. Az első elektromos autó, ami tudja a VLTP hatótávot. Tök korrekt, simán hozható. Oké, most nyár van, legjobb idő, nem megy a klíma, nem megy a fűtés. Hát egy olyan 30%-kal kevesebbet tud szerintem télen, de ez a hatótáv, ezért az árért, ez valami elképesztő jó, lenyomna a Dacia olyan autókat, amik 10 millió forintba kerülnek, de tényleg. Most nem akarok márkákat csalni, majd lehet, hogy csinálunk egy ilyen tesztet, hogyha Andi is, meg a többiek is benne vannak. Ez a 200 km fölötti, akár 300 km-es városi hatótáv, ez nagyon jó, de tényleg. Ezért az árért. Oké, igen, tudom, 6,5 millió forint és kopogós műanyagok meg, kicsiki autó, de nekem például a kicsi autó a szimpatikus. Én ezeket szeretem. A városban ezekkel lehet jól közlekedni, könnyű velük parkolni, benne van a tolatóradar, beférünk bárhova, tudjuk tartani a tempót, a forgalomnak a tempóját, most is város szélén megyünk 10-zel. 10-zel, viszont nekem a fogyasztásom, azt tudjátok mennyi? 7 deci. Tehát ezzel az autó, hogyha átszámoljátok fogyasztást, benzines autónak a fogyasztására, 7 deciliter üzemanyag 100 kilométerre. Gondoljatok bele, hogy ennek az autónak a fenntartása az szinte nulla. Hogyha ezt valaki megveszi az újrainduló állami támogatással, 4 millió forint környékére jön ki, utána a fenntartás az szinte nullával egyenlő, fékek ugye nem kopnak, visszatöltés nem olyan nagy szám, 10 kW-tal tud visszatölteni, ennek megfelelően nem is egypedálos a vezetése, nem lassul annyira, de teljesen rendben van. Nem számít, egyújes vezetés, városi autó, kicsi, könnyű vele parkolni, és ez most a legolcsóbb elektromos autó. Nagyon nehéz rá nagyon rosszat mondani, majd tudom, hogy a kommentekbe jönnek, hogy ennyi pénzért veszek használtan, nem tudom, 316-os BMW-t, igen, aztán majd ráköltesz 2 év alatt ugyanannyi pénzt, csak mondom. Tehát ne is menjünk ezekbe bele, ez az autó, amire készült, arra tökéletes. És most oda fogom adni Andinak az autót, és akkor megnézzük, hogy mit mond róla, úgyhogy most cserélek vele, azt most nem fogjátok látni, és akkor megnézzük, hogy Andinak hogy tetszik, mert ő itt ül egyébként csöndben mellettem. Yeah.
ahogy ezt az időkép megjósolta, leszakadt az ég, úgyhogy hát ennyit a mai forgatásra, de mindegy, azért sikerült mindent fölvennünk egyébként, de ha látnátok, hogy hát ugye most az autó előtt beszélnénk, de ilyen popsi törlő van a kamera. Jó, hát megoldotta, de amúgy ez nedves törlőken. Marci meg ott ül hátul, mert ugye leszakadt az ég, nem tud kint lenni, tehát így itt tücsörög, egyébként nagyon kellemes ilyen. Abszolút. Hát kicsit ilyen titanikus feeling, mindjárt bepárásodunk az esőben. Na, milyen volt vezetni? Azért kicsit tudtad vezetgetni. Igen, hát sokkal jobb volt, mint számítottam egyébként. Tök jól fordul, kicsi a fordulóköre, jól gyorsul, kb. Mint az enyém. Mint az iMiv. Hát most nyilván ez relatív, hogy mi a jó, meg mi a nem. Ez egy dinamikus kisvárosi autó. Pattogós, de hát kemény a futómű, ennyi pénzért én nem is várnék. Ezt el is felejtettem mondani a vezetés közben, kapkodni kellett, láttam, hogy jön felénk a vihar. Szóval tényleg nagyon pattogós, ez volt az egyik legnagyobb bajom vele, hogy nem tudom miért, de nagyon pattogós, ilyen gokártos feeling szinte, hogy tényleg így, ha rossz az út, akkor nagyon pattog, ha jó az út, akkor nem, de hát jó úton könnyű jó futóművet csinálni. Azért mondjuk én benéztem az autó alá, és hát van egy ilyen kis rugócska, meg egy kis lengéscsilepítő, nem túl szofisztikált, azt valljuk be. Ez volt az egyik bajom, a másik az, hogy tényleg elég zajos. Tehát hogyha M0-ason, amikor mentem százal, de mert itt a városba vezetted, itt csöndes, tehát itt tök jó. De ezt egy városban fogod vezetni. Az is igaz. Igen, de tudom, hogy a nézők meg kíváncsiak, hogy le lehet-e menni vele Balatonra, és igen, egyébként simán. 130-szer szerintem nincs értelme ezzel az autóval menni, ott már ezek a virsli gumik, a kis fékek, nem arra való, hogy 130-szer közlekedjünk. Hát mondtam, az előbb ilyen 11,5 volt most az átlagom erre a két napra, ami tök jó. Igen. Hát és úgy, hogy mondom, abban nagyon sok országút volt benne. És egyébként egész megszerettem. Volt képzelni, nem tudom, az Őrsre, az IKEA-ba bevásárolni dolgokat, és így elfogott ilyen kis ilyen nevetés, hogy szólt a két iperi, egyébként a nem túl erős hangszórókból, tehát nincs mély nyomag sem, és kicsit ilyen szokórádiósan szól, és szólt a két iperi, kis dögöl, és még vezette, hogy kicsit elpattogott az úton, és mondom, egy elektromos Dacia-t vezetek, szerintem zseniális volt az egész, ilyen életérzés volt, de tényleg, az rég visszat a gyerekkoromban, amikor mentünk az Adriára nyaralni a Dacia-ba, és tök jó volt. Szerethető autó, abszolút, szerintem. Abszolút. Nyilván lehet vitatkozni azon, hogy most 6,5 millió forintot megér egy ilyen autó, de minden autónak megy fölfelé az ára, és ezzel sajnos nincs mit tenni. Úgyhogy ezt el kell fogadni. Mégis ez a legolcsóbb, és szerintem teljesen jó. Hogyha így nézzük, akkor nincs miről beszélni. Igen. Nincs vetélytársa konkrétan. Lecserélnéd erre az autódat? Lehet, igen. Azért mennyire vetted azt az autót? 3,5? Hát picivel 3 fölött. És az hány éves volt akkor? 5-6? Mindegy, belinkeljük a videót, nézzétek meg. Szóval egyébként ahhoz képest ez nem egy rossz vétel államival. 3 évig persze, megtartod, ez egy új autó, nyilván, garanciális, meg minden, és nem is lesz vele gondod. Csak ne kapogtasd. Jó, ez ilyen tényleg. Na, hát hogyha tetszett ez az epizód, akkor iratkozzatok fel a csatornán. Bocs, az első miatt egy kicsit így bénáznunk kellett. Nagyon köszi a támogatásra Patreon YouTube támogatóknak, Tiszta Energiátnak, Rekozértnek, Szuperszokónak, Smartdisconnak, Marcinak, Andinak, meg mindenki másnak, és a következő epizódig, ami azt hiszem egy BMW iX3 lesz talán. Azt hiszem. Sziasztok. Sziasztok. Ciao. Köszi, hogy jöttél, Andi, és így segítettél bemutatni a kis Dacia-t. Vald be, hogy bele szerettél. Vald be. Hát cuki. Szerintem abszolút így van benne valami, amit szerethető. Dacia, Sandero, vagy mi az? Electric, Spring, tavasz! Dacia, tavasz! Itt a tavasz dagad a Spring. Dacia, Spring.